Jóskád, ezt csörögetett, ez a cumit, ezt nyomzott. Nándi csörögetője, mindjárt jövök vissza. Misike. Tessék el, hanem mikor, akkor is, amikor elmegyünk ide, akkor is, amikor, akkor is, amikor, látod, ott hallod, hogy mennek kint az átok, hallod, Misó? Ez a perusor, ez meg itt a karó, ez meg itt a takaró. Látod? Ez meg a ruhád, és kell hármas vagy. Fölveted? Vagy a fölvetem is? Inkább nem. Akkor nem vigyorgott, hanem nevetett, ami siker. Tátott szájjal nevetett, tátott szájjal nevetett. És néha mesik, ne sír, itt vagyok. Nyomit kivesszük alól, ne nyomjál. Misiki, bubika, misiki. Mindjárt jövök.